Hello! Sziasztok srácok! Köszöntök mindenkit! Máma, képzeljétek el, Fortnite-ba Squid Game-ezni fogunk, vagyis igazából a második évaddal fogunk játszani. ...40 másodperc múlva indul az egész dolog. Aha, itt lesz majd mert láttam már neten, hogy a TikTokon amúgy ilyen videókat, hogy erről a pályáról, aztán itt beütöttem a kódot, aztán itt vagyunk. Szóval amúgy még nem voltam itt, szóval ja. Igazából elég jól meg van csinálva, hogyha észreveszitek, mert igazából minden olyan... Hát ott nincs, ott a malac. Onnan fog előjönni, vagy nem tudom, hogy azt megcsinálták-e, de reméljük megcsinálták a dolgokat. Na, és már indul is az egész. Nézzük. Itt vagyunk, és 16-osok vagyunk. Ami itt van pontosan a legeslegszélén. 16-os számot viselem. Itt tudok úgy. Hát a sprint az izélve van, engedélyezve legalább. De nagyon sok játék van. Tehát kezdődjön a harc igazából, vagyis hát először nem harc lesz, hanem még mások, aztán itt vannak az őrök. Itt jönnek előre, ezt nagyon jól megcsinálták. Gangnam Style-ozik valaki, na mindegy. Nagytünk az első játéknál, ami biztos a piros lámpa, zöld lámpa, az igen. Az komoly. Az ágyuk is meg vannak csinálva, látjátok? Ott meg van csinálva az ágyuk. Ez ugyanolyan szinte. Hát ugyanolyan. Nagyjából. És be is fordul a baba, figyeld már. Na ez úgy meg van csinálva. Kíváncsi, hogy a dalt halljuk-e, vagy azt énekelni fogják. Csak az, hogy mindenki táncol. Na, szól a dal. Megállunk. Hoppá, ott már előre mentek, azok meghaltak egyből. Gyors a dal. Gyerünk, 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 gyerünk! Jó, semmi baj. Megyünk gyorsan. De gyorsan fordul a nyaka a babának. Jó, még van 1 perc 50 másodpercig, ennyit beérünk simán, szóval. Hallottátok ezt a hangot? Ez a malacpersely hang volt amúgy. Ahol ott gyűlik a pénz. És benn vagyunk! Az első challenge, az első játékrész igaz a teljesítve. És vége, lejárt az ideig, meghaltak szegények, hát... Ó, és bezárul a tető, azt nézd már! De menő! Ez tök jó. Ó, mennyi pénz lett! És kiél még? Eltűnnek a aha, eltűnik. Hát az a többség még nyilván ez könnyű ez a játék, szóval ezt túlélte. Most elvileg az a 6 lábas játék jönne, amikor be vannak láncolva. Remélem, hogy jó lesz. Aha, itt ilyen parkour inkább. Én azt látom, hogy van parkour is. Na de majd meglátjuk a dolgokat. Nem tudok egyelőre tovább menni. Jó. Ügi. Menjünk. Itt hova ment mindenki a videónkba, szóval én is úgy megyek, mert elvileg nehéz, mert sok időt lehet feszíteni, ugye? Nem fog végránolni, mert úgy hülyesség amúgy, meg hát csomó időm van, ezen tovább is jutottunk. Gyors, le kell dobni ezt. Gyorsan ráváltunk, középső, nézzük. Basszus, elém jöttek. Az megvan. Könnyűnek tűnik amúgy így ebbe a szemszögből, de nem olyan egyszerű azért. Jó, az is megvan, utolsó jön. Megvan, mehetünk tovább. Kis parkour, easy belehozom. Ez nem nehéz. És ott a cél. És még van idő. Aha, meg kell állítani. Á, az rossz volt. Jó, gyorsan hozol. Az megvan.
Kicsit előtte. Azt most nagyon izgulok. Megvan. Shit, miért ütnek, vagy nem tudom, mi történik. Jó, mehetünk tovább. De dobás sebesít amúgy. Megdobnak ezzel a szarral. Ez sebesít. Na hát beértünk a célba igazából. Akkor oda kell fölmenni. Hát nézzük. Hát én a tömeg után fog menni. Nem érdekel, aki tudja, mert... Na ezek után kell menni, ezek tudják úgyis. 6-szor megnyerték. Basszus, leestem. Gyerekek, ezt elcsesztem már most. És oda kéne átmenni valahogy. Itt inkább leugorok, mondjuk ez direkt, nem véletlen, vagy véletlen volt, nem direkt amúgy. Ezen fog elbukni. Na szívassuk már. Hol a cél? Ott van fönn, hogy jutok föl? Sajnálom srácok, ezt nem tudtam végigvinni. Megpróbáljuk még egyszer. Jönnek szép lassan az emberek. De hát én már beértem, szóval ez nekem már mindegy igazából. Szóval az a lényeg, hogy eljussunk oda, ahol múltkor voltunk, aztán végigvigyük az egész játékot, szóval. Ugolunk. Készen van az a kis átmenő cucc. 1 megvan. 2 megvan. 3 megvan. Megdobtak. Igazából végéből kell ugrani. Szóval. Jó. Elsőre megvan. És ott van a cél. És beérünk másodjára, és már megcsináljuk ugyanezt. És remélem a harmadikán nem bukom el az egészet. Menjetek. Mindenki sprintel, mint egy bolond. Ugrani kell. Jó. Erre föl. Én már nem merek itt sprintelni, gyerekek. És ki is vittük igazából. Igen. És itt is vagyunk. Tökéletesen meg van csinálva, tökéletes mása. Szóval ez is egy óriási plusz, szóval tök menő lett is. Hát igazából ide kijövünk, hát ugyanolyan, mint a filmben igazából, vagy nem tudom, de nagyon hasonló legalábbis. És nézzük, hogy majd mennyien kell lenni. Egy szobák, ott vannak a szobák, hát azért nincs olyan sok, ennyi emberre. Ha 4-en kell lenni, mondjuk akkor már oké, de... De nem megyünk, oda kérlek, valaki jöjjön. Srácok. 2 megvannak. Ó, shit gyerekek, ezt elcsesztem. Hát itt nem leszek meg. Gyere, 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 gyere. Gyere. Gyere, gyere, gyere be, gyere be. Jó, az. Ügyesek voltunk. Ez az. Meg vagyunk. Szép volt. Három. Jó, menjünk. Hárman vagyunk. Meg vagyunk. Ne. De ne, többen vagyunk. Kiment? Jó, vagy nem tudom, hogy mennyien voltunk, de én úgy láttam, de remélem kiment.
Jó, szép volt, szép volt, szép volt. Nagyon stresszes ez amúgy. Milyen lehet amúgy a való életben lenni ilyen játékban is, hogy meghalsz, érted? Nagyon stresszes velük. Hú. Négy! Gyertek, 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 jó! De már többen vagyunk, gyerekek! Hatan vagyunk, menjen ki kettő! Kettő, még egy, menjen ki! Menjen már ki valaki, ne halljunk meg! Hárman vagyunk, ezt elcsesztük. Nulla. Ezt elcsesztem nagyon. Nem tehetek róla. Gyertek ide, gyertek ide, gyertek, gyorsan, gyorsan, gyertek már! Nem már! Egy ember! Ó, Istenem! Hát ez kész. Gyerekek, nem sikerült, nem sikerült. Rossz oldalam voltam. Hát sajnálom, srácok, hogy nem sikerült, de ez van. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy tetszett ez a videó, legyetek jók! Sziasztok!